Sziasztok! Aki figyelemmel követi a billentyűzetek világát, annak biztos feltűnt, hogy az utóbbi hónapokban mennyire felkavart ezt a piacot a magnetic switchek megjelenése. Szinte minden gyártó ilyen kapcsolóval szerelt billentyűzetet szeretett volna eladni, mondva, hogy jövő a leggyorsabb billentyűzet, az ő terméke hozza a legjobb számokat, és szinte mindegyik csak is kizárólag fényelteresztő switchekben gondolkodott, sőt a switcheknél szinte csak ez volt a fontos. Üdítő kivétel volt a Geonro HE switchek, amelyek már jó pár hónapja ügycsörögnek az itthoni Wooting billentyűzetemben. Pár hete az X felületén a Gateron azonban bejelentette, hogy új kapcsolóval érkezik, ami anyagát tekintve full POM lesz, és az Orchid nevet kapta. Persze én azonnal feltörtem a malacperseit, és elő is rendeltem magamnak 90 darabot. Nézzük meg, hogy jól döntöttem-e. Mielőtt nekiesnénk ezeknek az új Orchid kapcsolóknak, nézzük meg, hogy milyen tesztkörnyezetben lesznek kipróbálva. Az alap egy Wooting 80HE modul lesz, amit szerintem nagyon nem kell bemutatnom. Ez a modul egy KBD Fans által készített GT80 elnevezésű fémházban ücsörög majd. A kapcsolók a Geon műhelyéből jöttek, és az eddigi legjobbnak tartottam őket, ők lesznek majd ugye az Orchidra kicserélve. Legfelül a teljesen magyar Cherry profilú XMI keycapset lesz található, ami anyagát tekintve PBT és DICE eljárással készült. Ezek mindegyikéről van korábbról videóm, a leírásban majd beteszem őket. De most hallgassuk meg, hogy mi az a felállás, amibe majd ugye az Orchid beköltözik. Most pedig kanyarodjunk rá a Gateron által készített új Orchid kapcsolókra. Ez a 90 darab kapcsoló saját műanyag dobozban érkezett, aminek én nagyon örültem, mert itthon kezdek bizony kifogyni az ilyen jellegű tárolókból. A műanyag doboz színe harmonizál a kapcsolók színével, és a Gateron felirat olvasható rajta. Érdekességképp megemlítem, hogy ez a kapcsoló a közösség szavazatai alapján lett elkészítve a Gateron mérnökei által. Az Orchid szintén lineáris kapcsoló lesz, akárcsak az összes többi HE társa. A teljes út, amit megtesz majd ez a switch, 3,5 mm lesz. Ez utóbbi rövid érték abszolút megfelel a gamer elvárásoknak, nem nagyon készül 4 mm-es úttal magnetic switch. Egyszerűen megfogalmazva, rövidebb út, gyorsabb eredmény. Ezek a gyárilag előrekent kapcsolók mindössze 30 G-force erővel indítanak majd, és 150 millió leütésre vannak tervezve. A nagyobb stabilitás érdekében a stem egy kettős sínrendszerbe, úgynevezett dual rail systemben mozog. Ilyet már láthattatok korábban nálam is, a Keychron billentyűzeteiben lévő switchekben szintén ilyen van. Ott is jól működött, és itt is szépen jár majd. A közösség ennél a kapcsolónál a Dustproof stemre szavazott, aminek én szintén nagyon örültem. De persze a lényeg, és ez miatt vettem meg ezeket a kapcsolókat, hogy mind a stem, mind az alsó és felső ház anyaga polioximetilén, vagy más néven poliacetál, vagy rövidítve POM műanyag lett. A legtöbb ma forgalomban lévő Hall Effect kapcsoló felső része polikarbonát, ami nagyon szépen átengedi a fényt, de közel sem képez olyan szép hangot, mint POM társa. Az Orchid esetében a fényátteresztést egy bármikor eltávolítható diffuserrel oldották meg, ami ugye szórni fogja a számunkra a fényt, de csak rajta keresztül jut ki majd az RGB ragyogás. Ez a megoldás abszolút jól működik, a most látható példában egy polikarbonát felső résszel ellátott kapcsoló mellé tettem be ezeket az új Orchid kapcsolókat, szerintem egyáltalán nem vészes a fényveszteség. Oké, de akkor mit fogunk nyerni? Ezt fogjuk most meghallgatni, jöjjön akkor a Gateron Magnetic Orchid switchek hangtesztje.
Aki nézett már nálam korábban magnetic switchekkel felszerelt billentyűzetet, azért ott hallható volt, hogy a többségük eléggé kopogósan szól. Ezek az új Gataron kapcsolók azonban sokkal szebben, puhábban szólnak, sőt ez még csak a kezdeti állapot, valószínűleg kopás után még szebb lesz a hangjuk. Sőt azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem jobbak lettek, mint az eddig használt Geon kapcsolói. Ezek az új kapcsolók már elérhetőek a gyártó hivatalos honlapján, és mivel árban csak minimálisan drágábbak, mint az átlag kapcsolók, ezért mindenképpen javaslom, hogy tegyél velük egy próbát, amennyiben KS20-as switchet fogadni képes billentyűzeted van. Hidd el, ezek az Orhit kapcsolók megérik az árukat. Köszi, hogy itt voltál, ha tetszett a videó, akkor lájkold, kérlek, ez neked nem kerül semmibe, nekem viszont nagy boldogságot okozol. A következő videóban egy billentyűzetet fogunk megnézni, méghozzá egy egyedi kiadású magnetic switchekkel felszerelt billentyűzetet, ami hazánkban nem kapható, és szerintem azért külföldön se sok embernek van ilyenje. Várlak vissza akkor is, találkozunk legközelebb, sziasztok!